Sziasztok! Köszöntelek benneteket! Ezekben a percekben is fölöttünk húzódik az a hidegfront, amelynek éjszaka fokozatosan a hátoldalára kerülünk majd. Holnap azonban már nyugodt, eseménytelen idő várható, és egészen ez lesz a jellemző szerdáig, ekkor azonban egy újabb hidegfront éri el hazánk térségét. A magassági hőmérsékleti térképen szépen kirajzolódik ez a front, amely majd elhagyja hazánk térségét. Aztán holnap napközben már nyugat felől melegebb léghullámok érik el a Kárpát-medence térségét. Az előttünk álló éjszaka folyamán a hidegfront felhőzete a keleti tájakról fokozatosan kelet felé levonul az országról, tehát csökken a felhőzet. Az északkeleti részeken az esti órákban még előfordulhat egy-egy zápor, másutt nem lesz csapadék. Eközben a középső tájakon egy összeáramlás mentén alacsony szintű felhőzet képződhet, illetve az északi völgyekben, valamint a szélcsendes Dráva menti területen foltokban pára köd kialakulhat. Az északi, észak-nyugati szél nagy területen lesz élénk, főleg a Dunántúlon, illetve a Tiszántúlon, sőt az észak-keleti szélérzékeny részeken erős lökések is lehetnek. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet általában 9 és 15 fok között alakul, azonban az északi völgyekben ennél több fokkal hűvösebb is lehet. Holnap napközben már napos idő várható, gomoly, illetve fátyol felhőkkel. Az északkeleti területeken lehet kicsit több a felhő, ott lesz hűvösebb az idő, de még így is átlag felett alakul a csúcsérték ezen a részen is. A délutáni órákban 19 és 25 fok közé melegszik fel majd a levegő. A folytatást tekintve pedig folytatódik az átlagnál több fokkal, az ország döntő részén 4-6 fokkal melegebb idő. Ez lesz a jellemző hétfőn, illetve kedden is eseménytelen napos, száraz idő várható. Majd szerdán hidegfront érkezik, elszórtan alakulhatnak ki záporok, esetleg egy-egy zivatar is, és egy pár fokkal visszaesik majd a hőmérséklet. Én ezzel szeretném megköszönni a figyelmeteket, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és kövessetek bennünket legközelebb is. További jó hétvégét kívánok nektek, sziasztok!